Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én Ákos vagyok, és most mindenféle viccet fogok mesélni. 1 órán keresztül mindenkinek jó szórakozást kívánok. Mandula felcsap taxisnak, és szorgalmasan kocsikázik a forgalmasabb utakon. Egy úr leállítja és megkérdezi, mennyiért vinné be Rákos borzasztóra. Mandula végignézi és így felel: nézze kérem, ha önt kiviszem Rákos borzasztóra, ahhoz egy csomó benzin kell, a kocsi is elromlik és a gumi is kopik, vissza is kell jönnöm üresen, és az egész belekerül önnek 2000 forintjába. Erre kérdezi a másik: és ez miért baj? Hát és én inkább kiegyeznék önnel, fizessen nekem egy 1000-est és menjen inkább villamoson. Salátától megkérdezi valaki, hogy lehet az, hogy maga is a bátyja, tejtestvérek, hiszen maga sovány, a bátyja meg nagyon kövér. Igen, feleli Saláta, mert annak idején ő itta meg az egész tejet. A tanár úr felesége anyai örömök elé néz. A nagynapon a férj izgatottan jár fel alá a szülőszoba előtti folyosón. Amint mélyen elgondolkodva sétál, egyszer csak örömtől sugárzó arccal lép ki az ápolónő. Gratulálok, megvan a kisfiú? Nagyszerű, feleli a szórakozott professzor. Legyen szíves, közölje a jó hírt a feleségemmel is. Mi az abszolút türelem, hogyha valaki addig pucolja a cipőjét, amíg a szára kinő. Ha valaki addig simogatja a vasmacskát, amíg dorombolni kezd. Ki az abszolút műveletlen, aki azt hiszi, hogy Casablanca Casanova nővére volt. Ki az abszolút szegény, akinek még az aranyere is részből van. Melyik az abszolút keskeny folyó, amelyeknek csak egy partja van. Ki az abszolút hülye, aki egyedül indul egy szellemi vetélkedőn és második lesz. Ki az abszolút környezetvédő, aki a húsevő növényre is szájkosarat rak. Ki az abszolút X-lábú, aki csak 2 lavorban tud lábat mosni. Ki az abszolút pap, aki a lélek tükrében borotvágozik. Ki az abszolút apáca, akinek már az anyja is apáca volt. Melyik az abszolút hullámos haj, amelyiken tengeri betegséget kap a fésű. Ki az abszolút szemérmes nő, aki annyira lesüti a szemét, hogy odakozmál. Ki az abszolút udvarias, aki a fáradt olajat is helyjel kínálja. Ki az abszolút háziasszony, aki tűért és cérnáért siet, hogyha felhőszagadást lát. Ki az abszolút pehes, aki magára zárja az ajtót és elveszti a kulcsot. Ki az abszolút sovány, aki magában beszél és kihallatszik, aki a mellét szappanozza és a háta habzik, akinek, hogyha a hátára teszünk egy 2 forintost, elől kilátszik belőle 1 forint. Mi az abszolút pech? Ha valaki magába roskad és mellé esik. Ki az abszolút hajcsár, aki az akasztott embertől is azt kérdezi, hogy miért lóg.
Ki az abszolút kommunista, aki azért nem megy be a WC-be, mert ki van írva, urak, és inkább beszarik. Ki az abszolút szórakozott, aki a nász éjszaka után egy 1000-est tesz le a felesége éjjeli szekrényére. És ki az abszolút szórakozott asszony, aki erre így válaszol, mások 2 szoktak adni. Mi az abszolút szemtelenség, amikor a terhes nő mosakszik, és a csöpség kinyúl a szappanért? Mi az abszolút tavasz, amikor a melbimbó is kivirágzik? Ki az abszolút mesterdetektív, aki letartóztatja a gyilkos galócát, a rablóhúst és a lopótököt? Mi az abszolút hideg, amikor a családfát is el kell tüzelni? Mi az abszolút pimasság, valakinek az ablaka alá szarni és bekopogni papírért, és ennél is nagyobb, a smérlit nyújtanak ki, és a még nagyobb, köszönettel visszaadni, hogy a másik fele még tiszta. Mi az abszolút flegma, ha valakinek van kivel, van mivel, van hol, de minek? Mi az abszolút türelem, ha valaki addig csiklandoz egy villanyoszlopot, amíg az elektromos művek igazgatója vakarózni kezd? Ki az abszolút hű férj, aki a szeretőjét sem csalja meg? Ki az abszolút beképzelt férfi, aki az oszlop tövében pisil, utána a villanyoszlopot akarja eltenni? Mi az abszolút lehetetlen? Kerek szobában sarokba szarni, tenger fenekére bugyit húzni? Ki az abszolút vallásos, akinek józanul is keresztben áll a szeme? Mi az abszolút fajgyűlölet, amikor a kopasz barack veri a cigánymeggyet? Mi az abszolút türelem, ha valaki végighallgatja az abszolút vicceket? Budapesten egy külföldi megkérdez egy arra járó gyalogost, Parlez-vous France? Én nem, hát maga. Két favicc ül az ágon, az egyik hirtelen elkezd nevetni. Miért nevetsz? Kérdezi a másik. Eszembe jutottam. Két nulla sétál az utcán, találkoznak egy 8-assal. Nézd, mondja az egyik nulla a másiknak. Ez hogy elszorította a derekát? A gangster belép a cukrászdába és előveszi a revolverét. Pénzt vagy életet? A felszolgáló lány udvariasan. Becsomagoljam, vagy itt tetszik elfogyasztani? Pistike, mit csináltok mostanáig? Fociztunk a Céklapetivel. Fociztatok? Tehát a Céklapetinek se keze, se lába. Azért focizni még lehet vele. Egy előkelő szállodában a londiner rémülten rohan az igazgatóhoz. Jaj, direktor úr, kérem, a 221-esben a vendég úr fölakasztotta magát. Levágta? Kérdi a rémült igazgató. Nem, még nem halt meg.
Egy dáma bemegy a belvárosi cipészhez. Kérem, lehet maguknál csináltatni krokodilcipőt? Hogyne, asszonyom. Hányas lába van a kedves krokodiljának? Megy a vak az utcán, és a kezébe akad egy reszelő, fogdosa, tapogatja, majd bosszankodva megszólal. Ki írta ezt a hülyeséget? Bácsi kérem, egy datója van a fülében. Nem hallom, gyermekem. Mondom, hát egy datója van a fülében. Nem hallom, mert egy datója van a fülemben. Karfiol hazamegy, és azt mondja a feleségének. Na, ma irtózatosan nagy mázlim volt. Miért? Mi történt? Képzeld, megyek az utcán, oda jön egy pasas, megkérdezi hány óra. Mondom, 1 óra van. Erre se szó, se beszéd, szájon vág. És mi ebben neked a mázli? Na hallod, találkozhattam volna vele 12 órakor is, és akkor 12 pofont kapok tőle. Ismered ezt a nőt? Kérdezi passzújné. Nem ismerem. Hát akkor miért emelsz előtte kalapot? Mert a kalap a bátyámé, ő pedig ismeri a nőt. Két gondolatolvasó találkozik a ligetben. Látom, mondja az egyik, hogy ön kollégám, jól van? És én hogy vagyok? Saláta üzletébe benyit egy vevő kezében használt porszívóval. Tessék mondani, kérdi. Van szénkefe? Na, ilyet sem hallottam még, kiált fel Saláta. Minek a szenet kefélni? Cirokné újságolja a barátnőjének. Képzeld, a szotyoláig nagyobbik lánya az idén először voksolt. Na, az is szép kis alak, mondja a barátnő. Szerencséje van, hogy az apja nem tudja. Miért ne tudná, hiszen együtt voksolt a lányával. Ez nem lehet igaz, miközben a szegény szotyoláné még gyanútlanul elment szavazni. Távoli sziget mellett halad egy álomhajó. A szigeten egy szakadt, rongyos férfi ugrálni kezd, mindkét kezével integet. A luxus hajó egyik utasa megkérdezi a kapitánytól. Mondja, azzal az emberrel ott mi van? Nem tudom, feleli a kapitány, de mindig így örül, amikor erre járunk. Az apa ráförmed gyógyult gyermekére. Hová mész, kisfiam? Megyek málnát szedni. Ennyi, fiacskám, hiszen most tél van. Ja persze, tudom, sapka, sál. A Marson járt űrhajós élmény beszámolót tart a barátainak. Egyikük azt kérdezi, mondd csak, találkoztál marslakókkal is? Hogyne. 1 hónapot eltöltöttem közöttük, és mondd csak, milyenek ott a nők. Hát, pont olyanok, mint a földiek, csak éppen hátul van a mellük, de hiszen ez borzasztó. Borzasztó, ugyan már. Tánc közben kifejezetten kellemes. Bemegy egy vásárló a taneszközök boltjába. Jó napot, kérek egy karikás füzetet. No de kérem, csak sima kockás, francia kockás és vonalas füzet létezik? Kár, mondja szomorúan a vevő, és elmegy. Egy másik vevő, aki tanulja volt a párbeszédnek, utána néz és megkérdezi az eladótól. Gyakran jönnek ilyen őrültek vásárolni? Nem túlságosan, feleli az eladó, de előfordul. Önnek mit adhatok? Kérek egy Európa földgömböt.
szuper produkciót forgatnak egy hollywoodi filmgyárban. A film az ókori Rómában játszódik, gladiátoroknak öltözött statisztákat mozgat a rendező asszisztense. Minden megy a maga rendje szerint, amikor egyszer csak a rendező felkiált: "Állj, szünet!" és az egyik színészhez rohanva ordítani kezd: "Maga barom, vegye le az óráját! Az ókori Rómában nem létezett karóra." A színész vállat von: "De uram, az én órámon római számok vannak." Két pasas áldogál a helyi érdekű pénztáránál, nyílik az ablak, megváltják a jegyüket, az egyik kasszától ellépve hangos röhögésbe csap. "Hát te meg minek örülsz?" kérdezi a társa. "Becsaptam a vasutat." "Hogy? Retújjegyet vettem Csillaghegyre, mert úgy olcsóbb, de visszafelé gyalog jövök." Paprika sétál a ligetben, és egyszer csak megpillantja a szomszédját, uborkát, aki a derekára hurkolt kötélen lóg egy fán. "Hát maga meg mit csinál itt?" "Meguntam az életemet, hát felakasztottam magam." "Maga bolond, hát akkor a nyakába tegye a kötelet." "Próbáltam úgy is, de akkor meg nem kaptam levegőt." Paraj utazik a vonaton, vele szemben egy vadidegen pasas, aki megszólítja: "Bocsánat, de ön rémismerős nekem. Azt hiszem, Sarkadon találkoztunk." "Még soha életemben nem jártam Sarkadon." "Akkor Abátszalókon?" "Abátszalókon sem jártam még soha." "Akkor máshol," töpreng az idegen. "Látja, hát ez lehet. Máshol már voltam." Karfiolné elküldi cselédjét az üzletbe szivacsért. Fél óra múlva a lány üres kézzel jön haza. "Na Bözsi, hát nem hozott szivacsot?" kérdi az asszony. "Nem, mert amit az üzletben találtam, az mind tele volt lyukkal." Az orvos találkozik egy rég nem látott páciensével az utcán. A hölgy nagyon rosszul néz ki. "Mi baj van, kisasszony?" kérdezi tőle. "Vitustáncban szenvedek." "Én is." "De hát ez pompás, doktor úr, a vitustáncra ugyanis olyan nehezen kap partnert az ember." A gyerek a kis szobában rettenetesen bőg már órák óta. A férj így szól a nejéhez: "Krisztikém, kelj már fel, és nyugtasd meg ezt a síró picit." "Kelj fel te," mondja az asszony, "hiszen a te gyereked is." Igen, feleli a férj, "de nem az én felem sír." Egy sétáltató öreg urat megszólítanak az utcán. Mondja Tata: "Nem látott erre egy csipogó macskát?" "Sajnos azt nem." És mondja: "Egy nyávogó tevét?" "Az sem." "Hát egy két lábon sétáló kígyót?" "Nem." "Na, akkor ma se történt csoda," mondja a kutya, és elrepül. Padlizsánné megkérdezi az urától: "Na, vettél végül valami régiséget?" "Ma voltam a régiségkereskedőnél, és ki is választottam egy antik széket, de csak egy hónap múlva veszem meg." "Miért? Nem volt nálad elég pénz?" "Dehogy nem volt." "Hát akkor meg miért csak egy hónap múlva veszed meg?" "Mert most még nem elég régi." Két bánatos férj a feleségéről beszél. Azt mondja az egyik: "Az én feleségem az olyan kövér, hogy ha ránézek, azt sem lehet kenyér nélkül megemészteni." "Az enyém pedig olyan magas," mondja a másik, "hogy egy székre kell állnia, hogyha meg akarja mosni a fogát."
Zucchini és a neje sétálnak a réten, egyszer csak az asszony felsikolt. Te jó ég! Rajtam kék ruha van, és egy bika közeledik felénk. Na és, hát a bika az a piros színtől vadul meg. Igen, de mi van, hogyha ez a bika színvak? A tanító bejön az órára, és bosszangodva látja, hogy Pistike kényelmesen elterpeszkedve lógatja a lábát a padból, és közben rágógumit rág. Dühösen rákiabál. Pistike, rögtön vedd ki a rágót a szádból, és tedd be a lábad. Turisták a múzeumban megcsodálnak egy múmiát. Az egyik látogató odafordul a teremőrhöz. Mondja, hány éves ez a múmia? 2006 éves, feleli a teremőr gondolkodás nélkül. Hát mondja, honnan tudja ezt ennyire pontosan? Álmélkodik a látogató. Hát, onnét, feleli az őr, hogy amikor idejöttem, a múmia 2000 éves volt, én pedig éppen 6 éve dolgozom itten. Mit mond a falábú, amikor bemegy a fűrésztelepre? Hű, milyen lábszag van itt? A tengerjáró hajón egy nő ijedten szalad az egyik matrózhoz. Jaj, segítsen kérem, elfelejtettem a kabinom számát. És arra esetleg emlékszik, hogy merrefelé volt az a kabin? Arra nem, de azt láttam, hogy az ablaka egy világító toronyra nézett. Paprika azt kérdezi Passzújtól, mondd csak, te miért szaladgálsz mostanában mindig, ahányszor csak látlak? Hát tudod, siet a zsebórám is, hozzá vagyok láncolva. Mi az, ha feldobják, Rudi bácsi, ha leesik, akkor pedig semmi. Rudi bácsi megfogta az Isten lábát. Száguld a vonat, salátával és retekkel az egyik kupéban. Saláta kinéz az ablakon. Az ott meg micsoda? Az egy cukorgyár. Cukorgyár? De hiszen olyan pici. Hát biztosan mokka cukrot gyártanak benne. Két fátyol találkozik az északi sarkon. Fátyol? Kérdi az egyik. Nem, csak regyketek. Egy turista ás az erdőben, ás egy méretes gödröt, ott talál egy cédulát, ás tovább, a következő méternél újabb cédula, ás lejjebb, újabb méter, újabb cédula, majd megint. Már 6 méternél tart, amikor új cédulát talál, reszkető kézzel emeli a szem elé. Na te okos, most hogy fogsz innen kimászni? Számháborúznak a cserkészek, lihegve érkezik a futár a főhadiszállásra. Titkos üzenetet hoztam, kiáltja már messziről, és mondja, mi az a titkos üzenet. Gőzöm sincs róla, annyira titkos, hogy még nekem sem árulták el. Müge feldúlt ábrázattal megy a barátaihoz. Szörnyű gondjaim vannak, mondja kétségbe esve. Az adósságaim miatt egész éjjel nem tudok aludni. És hogy bírod ezt ki? Hát, nappal alszom. A fakír és a fia sétál az utcán, egyszer csak a gyerek belelép egy szögbe, az apára leken egy pofont a gyereknek, és így szól, szégyeld magad, neked is mindig a szórakozásra jár az eszed.
Egy utazó meséli baráti társaságban, hogy egyszer 5 napig vándorolt a sivatagban, és nem volt vize. Úristen, így hogy segített magán? Úgy, hogy a számba sírtam. Saláta elfárad a múzeumban és keres egy karosszéket. Ebben ne üljön, szól rá a teremőr, ez Napóleon széke. Jó, hogyha jön, majd felállok. 10 kicsi törpe vándorol a végtelen szavannában, és egy hatalmas fatörzset cipelnek. Rogyadoznak a teher alatt, omlik róluk a víz. Arra jön egy ember is, megkérdezi. 10 kicsi törpe, mondjátok, hát miért cipelitek ezt az irdatlan nagy fatörzset? Hiszen majd megszakadtok a súlya alatt, azt mondja erre a 10 kicsi törpe. Bizony, uram, roppant nehéz ez a fatörzs, de ha támad a szavannák ura, az oroszlán, akkor eldobjuk és gyorsabban tudunk majd futni. Garfiolné rájön, hogy a lóhús bár nagyon olcsó, legalább olyan ízletes, mint a borjú vagy a marhahús. Egy alkalommal vacsorát ad vendégeinek, és ebéd után azt mondja, vegyék tudomásul, kedves barátaim, hogy ez a remek menü, amit itt ettetek, elejétől a végéig lóhúsból készült. Lóból volt a húsgombócleves, lóból volt a rostélyos, a pástétom. Ajjaj, jajul fel Saláta, nekem mindjárt gyanús volt, amikor beleharaptam a túrógombócba. Retek vásárol egy csillagászati távcsövet, és este kipróbálja. Amint beállítja és lenéz, éppen lehull egy csillag az égről. Retek úr eltátja a száját. A mindenit, nem is tudtam, hogy így tudok célozni. 2 idős hölgy, soha ilyet még nem tettek, elhatározza, hogy kimegy a lóversenyre. Az egyik elszánja magát és föltesz 100 forintot egy lóra. Amikor a paci utolsónak befut, a hölgy megkönnyebbülten mondja, még szerencse, hogy nem nyertem. Mit kezdenék otthon egy lóval, hogyha megnyerem? Két pasas megy az utcán egymás mögött, úgy 3 méterre egymástól, fölemelt karokkal. A járókelők furcsálják a dolgot, és egyikük meg is kérdezi az előmenőtől. Mondja, hát elmondaná, hogy miért mennek maguk ilyen furcsán? Az megáll, körülnéz, majd válaszol a társának. Csezd meg, Lajos, a gerendát meg ott hagytuk fekve a földön. Megy a vándor a sivatagban, egyszer csak elrepül fölötte egy róka. A vándor fölnéz, pár perc múlva visszafelé repül a róka. A vándor tovább megy, megint elrepül fölötte ugyanaz a róka. Mi ebből a tanulság? Rókafészek van a közelben. Az illatszerboltban egy hölgy kételkedve lapozgatja az új fiatalító csodakrém szórólapját, és mondja, kérdi az eladótól, ez a krém tényleg fiatalít? Hogy fiatalít-e? Néz rá az eladó. Majd a mellette álló csinos fiatal kollégához fordul. Tessék már adni abból a krémből ennek a hölgynek, nagymama. Miről lehet felismerni a színház nézőterén a fodrászt? Úgy tapsol, minthogyha borotváját venné. És a dobost úgy tapsol, minthogyha verné a dobot. Hát a tűzoltót. Hát az egyenruhájáról. Ugye nincs az ellen kifogása, kérdezi az új albérlő, hogyha mandolint is hozok magammal? Nincs, de legkésőbb este 11-kor mindig távoznia kell.
Mondja, itt lehet idegen nyelvet tanulni? Igen, lehet. Angolt, németet és franciát. Jó. És mondja, melyik a legidegenebb? Tarhonya a vendéglőben ül és sóskát eszik. Arra jön Burgonya, és így szól. Nem szeretem a spenótot, sőt, nagy baj lenne, hogyha szeretném. Miért? Hát azért, mert hogyha szeretném, nagyon sokat ennék belőle, pedig úgy utálom. Mondd csak, mama, miért olyan lila a nagypapa feje? Mama, miért olyan lila a nagypapa feje? De mama, hát mondd már, hogy miért olyan lila a nagypapa feje? Maradj nyugodtan, Pistike, és inkább engedd el a torkát. Mama, hát nekem azt mondták az iskolában, hogy nagy a fejem. Ugyan, Pistike, szó sincs róla. De mama, hát tényleg azt mondták. Nem igaz, Pistike. De mama, hát azt mondták. Ne tarts már fel, Pistike, inkább menj le a közérbe, és hozzál a sapkádban 8 kiló krumplit. Pistike bemegy a pékségbe és kér egy kiflit. Olyan kemény, mint a kő. Mai, az nincs, de holnap lesz. Egy pasas lemegy a fényképészhez. Szeretnék csináltatni egy csoportképet. A fényképész ránéz. Rendben van, uram, szíveskedjék félkörbe állni. Mama, mondd csak, meddig kell még körbejárni? Pistike, hát maradj csendben. De mama, hát mondd csak, hogy meddig kell még körbejárni. Pistike, hallgass. De mama, hát én nem akarok körbejárni. Pistike, hogyha nem hallgatsz, odaszögezem a másik lábadat is. Egy fehér bőrű férfi idegesen járkál a szülészet várótermében, végre az ápolónő kihozza és megmutatja neki újszülött, fekete bőrű kisfiát. Más nem is vártam a feleségemtől, tapsol a férfi. Tudtam, hogy régebben álmában megkergette egy néger, most már azt is tudom, hogy utól is érte. A professzor elmegy ebédelni, és az ajtajára kiírja, hogy 3 órakor jön haza. Az étteremben megfájdul a feje, gyorsan kifizeti a számlát, és hazasiet, hogy kipihenje magát. Amint az ajtóhoz ér, elolvassa, hogy a professzor csak 3 órakor ér haza. Erre leül a lépcsőre és vár 3-ig. Képzeld, vettem egy írógépet. Írógépet? Hiszen te nem is tudsz írni? Hát éppen ezért. Szerintem nem is igaz, hogy a dohányzás annyira ártalmas az egészségre. Én naponta egy doboz cigit szívok, sose volt még semmi bajom, pedig már elértem az 50 évet. Igen, de ha nem dohányozna, már a 60-at is elérte volna. Az újonnan megnyitott húsáruházban salátáné vesz egy rút téli szalámit, és kap hozzá egy szál kolbászt ajándékba. Egy hét múlva újra elmegy vásárolni, de most már nincs kolbász. Megkérdi, miért nincs, azt feleli az eladó. Ezek asszonyom csak a bevezetést szolgálták, erre salátáné rémülten felsikolt. Úristen, én meg megettem! Két kis seregély csivit el a fán. Egyszer csak megrázkódik alattuk a fatörzse. Riadtan szétrebbennek, de a kíváncsiság azután visszakergeti őket. Azt látják, hogy egy ló mászik fel a fára. Hát te lovacska,
Mit keresel itt? Kérdik tőle. Fölmászok a fára, mert almát akarok enni. Hát te hülyeségeket beszélsz, hiszen ez hársfa. Nem baj, hoztam magammal almát. Az apa szög és a fiú szög utazik a buszon, felszáll egy öreg szög, és a gyerek szög rögtön átadja a helyét. Nagyszerű fiacskám, mondja az öreg, te egy derékszög vagy. A kulcskirályhoz késő este, alig éjfél előtt beállít egy férfi. Kérek egy Wertheim kulcsot? Nincs. Akkor egy lakatot? Nincs. Hát akkor egy tolózárat? Nincs. Akkor mi a fenének vannak nyitva éjjel? Nem tudjuk bezárni az ajtót. Hát én olyan boldog vagyok, hogy nem Londonban születtem. Miért? Hát mert nem tudok egy szót sem angolul. Mi a hasonlóság a gépszi és a manzsetta gomb között? Mindkettőt 2 T-vel írják. Hogy? Miért? Talán a mindkettőt nem 2 T-vel írják? Burgonyáné teli kosár WC papírt visz haza. Ezt mind vette? Csapja össze a kezét a szomszédasszony. Miért? Mit gondol? A tisztítóból hozom? 2 kémény áll a háztetőn, megszólal az egyik. Na szervusz! Én most ledőlök egy kicsit. Professzor úr, kérem, az orvos van itt. Nem érdekel, ne zavarjanak. És mit mondjak neki? Mondja azt, hogy beteg vagyok. Naspolyának meghal a felesége, barátja Berkenye így vigasztalja. Nézd, öregem, én belátom, nagyon nagy veszteség, hogy elvesztetted a feleséged, de vannak még nagyobb veszteségek. Képzeld el, mennyire fájna neked, hogyha a feleséged vesztett volna el téged. Bánatos ember áll a Margit hídon, és szomorúan néz le a vízre. Oda megy a rendőr, és gyöngéden megfogja a vállát. Mi a baj, barátom? Ott hagyta az asszony, és most öngyilkos akar lenni? Dehogy is kérem, mondja az emberke. Csak beleesett a berettyóba a szemüvegem. Hát ember, ez itt nem a berettyó, hanem a Duna. Na tetszik látni? Hát ilyen rosszul látok én szemüveg nélkül. Mondja, nem tudja, mi az a szüntelen fecsegés a szomszéd üzletben? A fodrászatban? Dehogy nem. A borbé ilyenkor önmagát borotválja, és mondja, miért beszél közben. Mert rá akarja beszélni magát egy hajvágásra is. Tudja, minden 12. férfi magasabb 190 cm-nél? Persze, hogy tudom, hiszen mindig előttem ül a moziban. Mondd csak, hát ilyen drága nyakkendőt vettél? Csapja össze a kezét az árát halván az asszony, hiszen ezért már egy pár cipőt is vehettél volna. Valószínűleg, feleli a férj. De gondold el, milyen hülyén néznek ki, hogyha egy cipőt kötnék a nyakamba. Cikória oda megy a nyugati jegypénztárosához, és kér egy jegyet Török Szent Miklósra. 450, mondja a pénztáros, és nyújtja a jegyet. Az nagyon sok, mondja erre Cikória. Adja 4-ért. Na ne vicceljen, kell vagy nem kell? Nem kell, legyen Cikória. Akkor megyek a keletihez.
Szeder és neje alszanak. Egyszer csak Szeder felordít álmában. Borzasztó! Jaj, segítség! Rettenetes! Szederné ijedten felrázza álmából a férjét. Mi az? Mondd csak, hát mi történt? Hát rémeset álmodtam, mondja még mindig vacogva Szeder. Azt álmodtam, hogy Köszmétét elütötte egy teherautó. Köszméte? Hát ki az a Köszméte? Te nem ismered? Feleli Szeder. Én is csak most álmomban ismergettem meg vele. Vékony, alacsony kis emberke állít be a nagy cirkusz igazgatójához. Kérem szépen, volna egy világszámom. Na mondja, néz rá megvetően az igazgató. És mi az? Madárimitátor vagyok, remekül utánzom a madarakat. Nagyon sajnálom, de rengeteg madárimitátorunk van. Kár, mondja az emberke, és kirepül a nyitott ablakon. Saláta és Retek találkozik. Mondd csak, te miért vagy olyan dühös? Kérdezi Saláta. Hagyd el, siettem volna Budára autóbusszal. Már messziről látom, bent áll a végállomáson a 16-os busz, és rá van írva, vár. Na és képzeld, hát nem várt. Ribizli azt mondja Cseresznyének, szörnyű dolog történt, meghalt a nagynéném. Hát ez borzasztó, bólog a Cseresznye. És a nagybátyám is, Cseresznye részvéttel mondja, szegények, most mindketten özvegyek. Burgonya ül a ligetben egy padon, mellette egy dajka pici babát tart az ölében. Érdekes, mondja Burgonya, ez a fiú pont úgy néz ki, mint egy kislány. De hiszen ez kislány. Kislány, csodálkozik Burgonya, az ki van zárva. Móriczka már 8-szor áll sorba jegyért a mozi pénztáránál. A pénztáros nő kíváncsian megkérdezi, miért kell neked az a sok jegy? Hát azért, mert áll az ajtóban egy néni, és mindig összetépi. A gyagyós apa a hülye gyerekével ballag a Szaharában. Jaj, de messze van még karácsony, sír fel a gyerek. Hülye vagy, fiam, nem is arra megyünk. Jaj, doktor úr, jöjjön gyorsan, a fivéremnek láza van. Magas? Nálam egy fejjel magasabb. Sürgősen meg kell tanulnom úszni, állít be Saláta az úszómesterhez. És miért? Hogy meg ne fulladjak, hogyha a vízfejű barátomnak eszébe jutok. Egy notórius munkakerülő, semmire kellő naplopó elpatkol, felesége elhamvasztatja, és a hamvakat egy homokórába rakja. Otthon a homokórát fölteszi a szekrénypolcra, és azt mondja, így, és most dolgozni fogsz. Édesapám, baj van, csuklik a tehén. Hát, adj neki egy vödör vizet. Jaj, nem úgy, hát össze. Két ember megy az utcán, azt kérdezi az egyik fölnézve az égre. Mondd, hát ez a nap, vagy a hold? Nem tudom, nem vagyok ide valósi. Az erdei tisztáson pihenő vándort megszólítja egy égi hang. Ás, ás. A vándor engedelmesen ásni kezd,
és hamarosan 10 aranypénzre bukkan, megszólal az égi hang. Kaszinó? A vándor besiet a városi kaszinóba, ismét szól neki az égi hang. Rulett. A vándor az aranypénzeket zsetonokra váltja, és oda megy a rulett asztalhoz. A hang ismét szól. 22-es. Az ember minden pénzét fölteszi a 22-esre, pörög a kerék és a kupé elkiáltja magát. 23-as. Mire az égi hang. Bassza meg! Kincskereső vándorol Nebraskában, megszólítja a hegy szelleme. Menj előre a fáig, onnan balra 3 métert, ott ás lefelé 2 métert és kincset találsz. A kincskereső szót fogad, de végül nem talál semmit. A hegy szelleme újra megszólal. Menj előre 2 lépést és ás le 1 métert. Megtörténik, de megint semmi. A hang újra megszólal. Menj jobbra 5 métert és ás lefelé 2-t. Az ember szót fogad és talál egy hatalmas kincses ládát, megszólal a hegy szelleme, hogy neked milyen mászlid van. Elmegy a süket néma pszichológushoz és leírja egy papírra, azt szeretné, hogyha legalább néhány szóra megtanítaná. Rendben van, mondja a pszichológus, először is vetkőzön le és hajoljon előre. A süket néma engedelmeskedik a doki, megmelegít egy piszka vasat és a beteg fenekébe dugja. A süket néma fájdalmában felkiált. Á! A pszichiáter bólint. Jól van, akkor holnap elkezdjük a B-t. A bankigazgatóhoz berohan a főrendész. Igazgató úr, eltűnt a főpénztáros. Úristen, pattan fel az igazgató. Hát végünk van, azonnal nézze meg a széfet. Pár perc múlva sápadtan jön vissza a rendész. Abban sincs. Torma kinéz a vonatablakon, látja a leeresztett sorompót, és hátra szól az utastársainak. Én mindig ezen a vonaton utazom, de ezt a sorompót még soha nem láttam felhúzva. Mi a baj, fiacskám? Jaj, hát az anyám beleesett a pöcegödörbe. Te jó ég, kiált fel a férfi, és elszántan a pöcegödörbe ugrik. Keres kutat, matat, aztán felszól a gyereknek. Sajnos sehol nem találom az anyádat. A gyerek benyúl a zsebébe, kiemel egy csavart és bedobja a gödörbe. Hát, akkor a csavar se kell. Mangold meglátja barátját, Cukkinit, amint a gyógyszertárból jön kifelé, és megkérdezi tőle, csak nem beteg vagy? Már miért lennék? Hát mert a gyógyszertárból jöttél ki. Na és, ha most a temetőből jönnék, azt kérdeznéd, hogy meghaltam? Pemete meséli Remmetének, és képzeld, amikor megérkeztünk Londonba, hát ott olyan köd volt, hogy 3 lépésnél nem lehetett tovább látni. Az semmi. Én egy olyan városban voltam a szabadságom alatt, ahol még annál is sűrűbb volt a köd, és mondd csak, hol voltál. Hát azt nem tudom, olyan nagy volt a köd. Új alkalmazottat vesznek fel a céghez, kiderül, hogy világnyelveket nem beszél, de eszperantóul igen. Aztán mondja, jól beszéli ön az eszperantót? Kérdezi a főnök. Meghiszem azt, 7 évig éltem ott. Pemete leesik a villamosról és elterül a földön. Oda siet egy rendőr, lehajol hozzá, mire Pemete felnéz és megkérdezi, biztos úr, hány óra van? 9. Már 9? Na, akkor felkelhetek. Haló, tessék, cipőbolt? Jaj, bocsánat, hát eltévesztettem a számot. Semmi baj, hozza vissza, majd kicseréljük.
Jó napot kívánok! Kérek egy középkorú villanykörtét. De bocsánat, uram, hát milyen középkorú villanykörtét? Hát, olyan jó 40-est. A 100 éves Cukkini bácsit meginterjúvolja a tévé, és fiatal korában volt valami szenvedélye a bácsinak, hogyne, 2 is, a nők és a vadászat. És mire tetszett vadászni? A nőkre. 2 lefátyolozott nő találkozik a farkasréten. Látom, ön is özvegy. A fenét, egyszerűen csak randa vagyok. Versenyt repül a gém meg a gólya. Egy vadász észreveszi őket, előkapja a puskáját és lő. A gém élettelenül lezuhan, a gólya utána néz. Game over! Anyuci mesél a kisfiának. Ma este a rokkáról mesélek neked, arról, amelyik megette a szegény kis nyuszit. Mondja, maga trágyázza az epret. Dehogy trágyázom, hát porcukrozom. Sietek haza, mert a bátyám most repül ide Kanadából, és mondd csak, milyen volt az útja. Azt mondja, hogy kellemes, csak nagyon elfáradt a karja. Miért sír, szomszédasszony? Jaj, ne is kérdezze, hát itt hagyott a férjem. Nyugodjon meg, kedves, biztos visszajön. Soha, ugyanis magával vitte a villanyvonatot. Moszkvában éjfél előtt felhívja valaki a különleges tudakozót és azt kérdezi. Kérem, mondja, hánykor nyit ki a gumáruház? Reggel 8-kor hangzik a válasz. Éjjel 1-kor újra csöng a telefon. Mondja, mikor nyit ki a gumáruház? Reggel 8-kor. Hajnali 2-kor ismét csöng. Kérem, mondja, hát mikor nyit ki a gumáruház? Hányszor mondja még? 8-kor bemehet? De én nem bemenni, hanem kijönni szeretnék. Képzel, tegnap 20 percig ültem a villamosszékben, és mondd csak, hogy sikerült életben maradnod? Hát, leszálltam a végállomáson. Bemegy egy pasas a ruhakereskedésbe. Mondja, van terepszínű ruhájuk? Van, csak nem találjuk. Mama, a Pisti az nem engedi el a fülemet. Pistike, engedd el az Elvira fülét. Pisti, erezd el rögtön az Elvira fülét. Úgy. És most add ide szépen. Apu, kurvára fáj a fogam. Nekem is, fiam, csak az anyád meg ne tudja. Egy férfi bemegy a villamossági szaküzletbe, és 2 kéget villanykörtét kér. Kéget villanykörtét? Csodálkozik az eladó. Igen, sötét kamrába lesz. Tegnap este, amikor hazaértem, a feleségem üveges szemmel merett rám. Szörnyű. Hát mi történt szegénnyel? Hát, aznap viselt először szemüveget. Te még nálam is kopaszabb vagy, pajtás? Már hogy volnék kopaszabb? Hiszen egyikünknek sincs a fején egyetlen szál haj sem. Ez igaz. De neked nagyobb a fejed. Bemegy a süket a hentes üzletbe, egyenesen az akváriumokhoz, amelyben kövér pontyok úszkálnak. A süket az üveghez nyomja az orrát és figyel. Egyszer csak megáll vele szemben egy több kilós ponty és tátog.
A süket erősen figyeli a potyka szájmozgását, és aztán megszólal: a tiédbe. 3 órás szünet után megszólal a Jereváni rádió. Kedves hallgatóink, a süket némáknak szóló adásunk ezennel véget ért. A pincér özvegye férje szellemét szeretné megidézni egy spiritista szeánszon, de az asztal nem mozdul. Az asszony sírva kérdezi: Ödön, miért nem jössz? Nem az én asztalom. Doktor úr, kérem, segítsen, valami baj van a memóriámmal. Mióta? Mit mióta? Közeledik az önkormányzati választások időpontja, és úgy illik, a falu orvosa is megpályázza a tisztet. Megtudja ezt a polgármester, és magához hivatja a dokit. Legyen szíves megvizsgálni, mondja neki. Valószínűleg aranyerem van. Rendben, feleli az orvos. Tolja le a nadrágját, és térdeljen fel az ágyra. Az orvos alaposan megvizsgálja a polgármestert, azután azt mondja: jó, felöltözhet, nincs magának aranyere? Persze, hogy nincs, ezt én is tudom. Tudja, csodálkozik a doki. Hát akkor meg miért vizsgáltatta meg magát? Csak meg akartam mutatni, hogy hol lesz maga polgármester. Porcsin fölkeresi a pszichiátert. A feleségem miatt jöttem, doktor úr. Az a rögeszméje, hogy el akarják lopni a ruháit. Biztosan ebben? Hogyne. A dolog már odáig fajult, hogy egy őrzővédőt fogadott fel a ruháihoz. Tegnap a ruhásszekrényben fedeztem fel a pasast. A Coca-Cola cég reklámfőnöke egy világra szóló reklám ötletével felkeresi a pápát. Van egy olyan ima, Szent Atyám, amelyben az áll: mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma. Nos, mi fizetünk önnek, illetve az egyháznak $1 millió, hogy ezentúl a kenyér helyett a kóla szó szerepel az imában. Eszeveszett ötlet, mondja a pápa. Szó sem lehet ilyesmiről. Értem, akkor legyen 2 millió. De gyermekem, hát értsd meg, ez szentségtörés. 3 millióért sem, 1 milliárdért sem, szól a pápa, és az ajtóra mutat. A reklámfőnök elindul, de az ajtóban megáll, és azt kérdezi: mondja, Szent Atyám, azért elárulná azt, hogy az a pék, az mennyit fizetett? Recesszió idején banán van? Nincs. Narancs van? Nincs. Citrom? Az sincs. Datolja? Talán a jövő héten. Hát mondja, akkor mi van? Bocsásson meg, uram, ez gyümölcsüzlet és nem információs hivatal. Uborka úr bemegy egy divatárú üzletbe. Kérek egy inget 40-es gallérral. Olyat, amilyen uraságudon van. Hová gondol? Hát tisztábbat. Én, hogyha kávét iszom, nem bírok aludni. Én ezzel éppen fordítva vagyok. Ha alszom, nem bírok kávét inni. Két homokszem repül a sivatagban. Egyikük megkérdezi: leszálljunk? Megőrültél? Ekkora tömegben? Apu, kipróbáltam az új motorodat. Na és? Elmeséljem, vagy majd elolvasod a holnapi újságban? Anyu, légy szíves, add ide a lexikont. Minek az neked? Azért, mert elvesztettem a kesztyűmet. És? Apu azt szokta mondani, hogy a lexikonban mindent megtalálok. Mondd csak, láttad a Fradi Újpest meccset? Sajnos csak a második félidőt.
Mondd csak, mennyi lett a végeredmény? Nem tudom, mert az első félidőt azt nem láttam. Két O betű megy az utcán, szembe jön velük egy O betű, azt mondja az egyik O a másiknak, nézd, hát ez tök kopasz. Köszönöm szépen a figyelmet, jó pihenést kívánok mindenkinek.